Egy rövid animációval mutatom be, hogy merre jártam az elmúlt majd 2 hónapban. Seattle mellől indulva ellátogattam az USA bal felső csücskébe, Cape Flatteryhez, majd a partot követve lemotoroztam először Washington, majd Oregon, végül Kalifornia államokon keresztül egészen San Franciscoig. Itt becsatlakoztam egy szervezett túrába. A partot követve meglátogattuk Los Angeles-t, majd a kontinens belseje felé vettük az irányt, érintve a Joshua Tree Nemzeti Parkot. A Grand Canyont megkerülve érkeztünk Las Vegasba. Ezután a Death Valley-n keresztül vetettük be magunkat a Yosemite-be, de a hóhelyzet miatt azt végül megkerültük. Végül visszakanyarodtunk a Golden Gate híd városába. Innél Jiffyvel kocsit bérelve szágódottunk le egészen Mexikóig, az államokba visszaérve, Vegas-t érintve felautóztunk egészen a Bryce Canyonig. Innét ismét Vegason keresztül indultunk visszafelé, hogy Jiffy időben elérje a gépét. Visszaülve a motoromra, meglátogattam Rénót, bevettem Észak-Kaliforniát, csavarogtam Oregonban, ezután Washington következett, hogy a hegyeken keresztül motorozva elérjem a kanadai határt. Végül egy kis kombozás után visszatértem Lakewoodba, a kiinduló ponthoz. Úgy tűnik, hogy jönnek megnézni a motort, úgyhogy kicsit szétkaptam a kicsikét, ugyanis le kellett szednem az USB csatlakozót, itt vettem még a GPS tartót leszereltem. Hát a táskák azok mennek, annak ellenére, hogy azt külön vettem. Szépen pöfög. Beindítottam, mert hidegben mindig kicsit nehézkesen indult, de most itt a napsütésben szépen pöfög, úgyhogy föl is veszem a hangját. Az elején ugye megszivatott, de utána nagyon jól muzsikált végig. Tehát ahogy ez a feszszabályzó probléma megoldódott, onnantól kezdve semmi panaszom nem lehetett rá. Nagyon jól működött, kitartott végig. Mondjuk az benne volt, hogy amikor mentem bárhova, akkor folyamatosan néztem a telefonnak a kijelzőjét, hogy van-e térerő. Izgultam, hogyha netáltal leruhadok, akkor tudok segítséget hívni, vagy sem. Amikor társaságban voltam, akkor valahogy elfelejtkeztem erről, de amikor egyedül voltam, akkor és valami kellemes volt, tehát így jó volt az útvonal, szólt a zene a fülembe, és húztam a gázt, és élveztem a kanyarokat, meg a motorozást, akkor mindig bennem volt, hogy egy ugyanilyen alkalommal szállt el legutóbb, egyik pillanatra a másikra, tehát így mentem, szól a zene a fülembe, kellemes, jobbos kanyar, ballos kanyar, és akkor csak pak, és megállt, se kép, se hang. Tehát annyira belém rögzült ez a kép, hogy nagyon féltem attól, hogy még egyszer bekövetkezik, de hát szerencsére nem. Nagyon jól működött a motor végig. Attól féltem a legjobban, hogy milyen lesz úgy ülni, hogy az embernek így előrefelé van a lába, egy görnyetten van a háta. De hogy őszinte legyek, sokkal kényelmesebb, mint a túramotorjaim. Kényelmesebb, mint a V-Strom, kényelmesebb, mint a Honda Cross Tourer. Ez az ülés, ez nagyon jó. Ugye az egész feneked rajta van, egyszerűen nem fáradsz el. Tehát egész nap motoroztam, reggeltől estig. Egyetlen egyszer nem éreztem, hogy fú, most már meg kell állnom, mert úgy fáj a fenekem. Holott ezeken a túramotorokon ezt azért 100-150-200 km múlva érzed. És megállsz, és pihensz egy kicsit. A menetkényelemmel maximálisan elégedett vagyok. Fogyasztása az olyan, amilyen. Volt, amikor 4,6 liter volt, amikor 6,6 liter, attól függ, hogy éppen mennyire húztuk neki. Azt tudom, hogy hány mérföldet mentem összesen, tehát ha tudnám, hogy hány liter tankoltam, akkor ki tudnám számolni a pontos fogyasztást, de hogy őszinte legyek, rohadtul nem érdekel. Az otthoni motorom, a Honda Cross Tourer is mutatja a fogyasztást, a kompjútere. Én azt kikapcsolom, nem érdekel, nem foglalkozom vele. Na mindegy, szó ami szó, nagyon elégedett vagyok a mocival, jó szolgálatot tett, szerintem jobban megérte, mint a bérlés. Ez meg itt a gépkönyve, szárad, nem volt belerakva abba az acskóba, és hát alulról beázott. Ez a legutóbbi tankolás óta, ami ugye a Whitby
szigeten történt, azóta mentem 101 mérföldet. 6868,5, ami legyen 6900 a kedvemért, jó? Egyezzetek bele, hogy én ezt 6900-nak könyveljem el. Köszi! Délután 1:30, és 32.758 mérföld van benne összesen. Ez most már tényleg az utolsó este az USA-ban. Holnap megyek haza. Egyre szarabb érzés. Nem az, hogy hazamegyek, hanem hogy itt hagyom ezt a nagy kalandot, ezt a nagy utazást. És azért már kezdek el érzékenyülni, és kezdem magam szarul érezni miatta. De hát mindegy, jönnek majd újabb kalandok. Minden esetre azt szerettem volna megmutatni, hogy milyen jól néz ki így a hotel kivilágítva, mocikával a háttérben. Megjött az utolsó vacsorám. Már nem akartam motorozni, összepakoltam, sisak is becsomagolva, le van szedve a rendszám a motorról, úgyhogy nem akartam eltekerni motorozni, úgyhogy kihasználtam, hogy a DoorDashnél még mindig van ingyenes házhozszállításom, és a Buffalo Wild Wings-től rendeltem, azt hiszem csirke szárnyakat talán. Na hát, gyerekek, elment mocika, nincs többé chopperem, zsebembe a pénz, elmentem reggel a bankba, leellenőriztem, hogy ha kapok csekket, az kifizetik-e nekem. És kiderült, hogy amerikai papírok nélkül nem fognak nekem készpénzt fizetni, úgyhogy idejöttem, kicsit panaszkodtam. A főnök beült a kocsiba, lement a bankba, kivette a készpénzt, és odaadta nekem. Itt van a zsebemben a KP. És ez a KP utazik Indiába. Ugyanis két és fél hét múlva ezek a videók Indiában készülnek. Ispán és Gabi barátommal 3-asban megpróbálunk följutni a Himalájának egyik részére. Megpróbálunk átmotorozni a Kardungla-hágón, ami a legmagasabb közúton elérhető pont. Na de mindegy, koncentráljunk az útnak a végére. Mocika elment, megvan a Zsozsó, sétálok vissza a hotelbe, bőven van időm, tudok még egyet zuhanyozni, befejezem a csomagolást, hívok egy Ubert, aztán indulás a reptérre. Búcsúzom Lakewoodból, búcsúzom Amerikából. Örülök, hogy követtétek a videókat, remélem, hogy tetszettek is. Nagyon kíváncsi vagyok magam is, hogy milyenek lettek azok a videók, amiket ti most már láttatok, és ugye ez a legutolsó azok közül. Na, eljött a hazautazásnak az ideje. Itt vagyok a Seattle-Tacoma reptéren. Itt van mögöttem a gép, amivel megyek Amsterdamba, úgyhogy nincs más hátra, mint előre. Irány a gépre, aztán irány haza. Sziasztok!